témája, környezetünk fizikája, és ennek keretében a hidrosztatika témakör 4 leckéje került feldolgozásra. A projektbe vezető részeket már megtartottuk, és egy ismerős szófelhőt fogok nektek kivetíteni. Ráismertek? Igen. Tehát ez volt a projektindító szófelhő. Szófelhőben mindent megtalálunk, az előzetes ismeretekhez tartozó szavakat és az új ismereteket. A szerepe az, hogy tulajdonképpen az egész témakör kulcsszavait tartalmazza. A táblázat segítségével átismételjük a mai órához szükséges ismereteket, jó? Ahhoz, hogy a folyadékok nyomása leckével boldoguljunk, tehát ez lesz a mai nap feladata, hogy mit meg szeretnék tudni, tehát a hidrosztatikai nyomás és a folyadék. Az alapkérdés, hogyan segítheti a víz megismerése a mindennapi életünket, projektszintű kérdések pedig, hogyan segítheti a fizika a folyadékok megismerését, hogyan mutatkoznak a folyadékok törvényei a mindennapi életünkben. A sűrűség, ugye a folyadékok sűrűségére gondolunk itt, és jele? A jele a adó, és a mértékegysége a kilogramm per köbméter és a gramm per köbcenti. Vagy gramm per köbcenti, igaz, hogyha kisebb egységekkel dolgozunk. És akkor, tehát ezek voltak az előzetes ismeretek, nézzük meg, hogy a mai órán akkor mivel fogunk foglalkozni. Tehát hidrosztatikai nyomás, folyadékosztott magassága, tehát ezek fognak előfordulni a kísérletünk alapokban, tehát a nyomásának a kiszámítása a feladatlapokban, és majd a vázlatírásnál is találkozunk ezekkel a fogalmakkal. Óra elején ismeretkérdés tanulás táblázattal ismételtük el előzetes tudáshoz kapcsolódó fogalmakat, fizikai mennyiségeket, utána pedig kérdés táblázatba kerültek az óra elején bemutatott szófelhőből az ismeretlen szavak. A gyerekek csoportmunkában dolgoztak, kísérleteztek, feladatokat oldottak meg. Elolvassátok, minden utasítás megvan ahhoz, hogy a kísérletet elvégezzék, megfigyeljétek jól. Kérek, berajzoljátok, kiegészítsétek a következtetésekkel, megfigyelésekkel. Tevékenységek köre elég változatos, a tanulmányi sétától a szakértői előadás, a kísérletezés, feladatmegoldás, bemutatórát tervezünk a 4. A-osztályos tanulóknak, ahol a gyerekek majd a kísérleteket fogják bemutatni. Ezen kívül a sok összegyűlt dokumentumnak a szerkesztése, digitalizálása és összefoglalása egy kis kiadványban.
folyadékok súlyából származó nyomás. Igen, a folyadékok súlyából származó nyomást, úgyhogy ezt már be is írhatjuk. Elsőként. Óra végén pedig az órán tanultakat írták be a gyerekek, kezdve a kísérleti eszközhasználattól, a fogalmak meghatározása, összefüggések esetenként. Most szeretném, ha maradna egy kis időnk. Láttam, hogy sokan elfogadtátok a meghívásomat a Linóra, tehát egy fali újságra kérnék szépen egy pár cetlit, vélemény, gondolatot a mai óra tevékenységeiről, a munkátokról. Ezek után pedig reflektáltak az órai tevékenységekre, és Linóban küldtek nekem kis cetliket egy közös fali újságra. Linoit, ezt nagyon tetszik a gyerekeknek, kivétel nélkül elfogadták a meghívót, regisztráltak, és nagyon szeretnek ráírni. Én úgy gondolom, hogyha mi vagyok, tehát a tanulók is elgondolkodunk a tevékenységeinken, tehát a tanultakon, akkor ezek sokkal jobban elmélyülnek, tehát sokkal jobban, könnyebben elő tudjuk hívni majd a jövőbe, ha szükségünk van rá, tanulni tudunk belőle, ha pedig úgy gondoljuk, hogy minden nagyon jól ment, az önbizalmunkat javítja ez. Nekem ez nagyon tetszett, hogy el tudtuk mondani, hogy